Ez a sisak a fejemen egy hipnotizőr sisak. Pusztán a gondolatommal tudom Andrást irányítani, aki itt van mögöttem. Például most azt mondom, hogy András, integes. És látjátok, integetett. Nemrég élesben is kipróbálhattuk a Sena kerékpáros felvédőket és a különkapható kommunikátorokat, amiknek tömören az a lényege, hogy az adóvevővel a kezünk használata nélkül és menetzajtól mentesen tudunk dumálni egymással. Hello. Phone connected. Tehát nem kell ordibálnunk, vagy forgalmas úton egymás mellett mennünk, hogy halljuk egymást. És mivel rájöttünk, hogy tulajdonképpen a kerékpáros útjainkon ez mekkora segítséget jelentene, András, nyújtsd ki a nyelved! ezért beszereztünk a csapatnak néhány ilyen sisakot, úgyhogy ha az úti beszámoló videóinkban ezekben a felvédőkben láttok majd minket, az nem a véletlen műve lesz. Plusz ez azért is jó, mert így lesz hosszú távú tapasztalatunk is a kütyükkel, úgyhogy ha van bármi kérdésetek ezzel kapcsolatban, amit még nem érintettünk a tesztjeinkben, azt rögtön ki is tudjuk majd próbálni, és aztán majd válaszolunk. András, vakard meg a cickóidat! Teszek, kell egy kicsit gyakorolni vele. Goodbye.